Igen. Mi nem tudjuk visszakolni, csak azért mondjuk, hogy nem mászkáljanak, csak azért másik. Értem. Megzavaródik? Nem mászkálok. Simogat nagy csuka. Nyújtsuk előre a kezünket, és simogassuk megszólni. Fogjuk a targetet. Kivesszük a vödörből a nyugalomfalakokat. Nagyon ügyes vagy. Ügyes, nem kapcsolnak és ráknak. És ha akarsz kínzállat, szabad én sem gyorsan megtöröközöl. Tomi, integes ide, integes ide. Oké. Nagyszerű, mindenki mutat tehát szolykal, nyugodtan lehet kapcsolni, így van. És játszani. És akkor ugyanúgy, mint az előtt, nyugodtan lehet simogatni Szonit, egyedül a halat nem fogjuk meg. Tehát ezzel a játékkal azt mutatjuk meg, hogy milyen gyorsan is tud úszni egy oroszlánfóka. 25-30 km/h sebességet képes úszni, és egy szempillantás alatt meg tud fordulni a saját tengelye körül.
tekintéssel megkapja mindenkitől a megérdemelt jutalom kalatokat. Jövök ide a gyereket, ez vagy fiatalul. Szuper! Na fiatalul, egy etetés, egy simogatás, semmi. Akkor visszaterési jogadó. Megismerjük Zolit nagyon közelről. Tehát a fontásmunkák közé tartoznak, hiszen nekik hiány, picikek is figyelők vannak, mert tökéletesen hallanak még a vízményén is. A hosszú baliszták, ami nagyjából 15-20 cm hosszú, felfelé ágasni, és azt segít tartani neki a különböző tárgyakat egy pókasor, míg a természetben pedig a vízáramlását követik a bajfogók segítségével. Gyakorlatilag a szőrzetét nyugodtan meg lehet nézni, tapogatni, erős, durva szőrzete van. Amikor teljesen száraz egy ilyen hím, fiúoroszlán póka, mint Zoli, akkor tökéletesen látszik a nyakakról a szőrzet, a sűrű sörétkalkot. Tehát úgy néznek ki, mint az oroszlánok. Ezért nevezik őket oroszlán pókáknak. A járásozók a hátsó úszonyait tudja használni, test alá tudja fordítani, úgy tud rajta lépkedni, szemben a valódi pókákkal, akkor csak úszni képesek. Zoli már 23 éves, mind a természetben 20-25 évig élhetnek, így embertartásban, akár 40 évig is elérhet egy oroszlán póka. És akkor ezennel véget is ért a második csoportnak is a programja. Meg lehet tapsolni mindenki újra! Önöket! Zoli! És elköszönöm is! Te magad! A jéglászor magad! Hát ezt szívesen megérni, így van. És este 5 órakor ugye fogasó és papagácsóval várjuk a vendégeket. És ott folytatja a vacsorát. Hiszen a 30 kg meringet,